A mai videóban kihívtam Makert, hogy lerendezzük ezt a egész gyémánt párbajt. Szóval a mai videóban 10 perc alatt megpróbáltam szerezni gyémántot, és ez egy párbaj. Szóval jó szórakozást kívánok a videó. De jó, elkraktam az összes botomat. Az jó? Hát ja. Előny. Ja, és pont egy fakál még a pajzshoz. Nagyon jó vagyok most. Ja, pajzs, ha már mondod. Úgy én adom neked a tippeket, szóval. Nagyon jó tippeket adsz. Na jó, ezt így elvisszük, és megyünk le. Janán még egy Jó, most már fát van. hozok. Most már van sérdem. Én meg a kaját megcsinálom. Janán még egy Jó, most már fát van. hozok. Most már van sérdem. Én meg a kaját megcsinálom. Jó. Én vega vagyok.
mindenhol búza van. Nem tudom, hol kezdtük, azt keresem, hogy hol kezdtünk. Ja, ott vagy már. Ott fánál. Hello, hello. Hello. Fánál, nem látom a fát. Itt van vas. Ó, ott is van, de most ez nem kéne. Nem tudom, hol, Hú, itt volt porhó, azt hittem megfulladok benne, vagy nem tudom. Most akkor majd nincsen vasam. Jó van, ez nagyon rosszul kezdem. Hát, Ja, te amúgy indítottál stoppert, már én nem. de én videóba szoktam stopppercet indítani. Ja. Jó, itt, de nem várj, ez rossz. Nem találom, ahol kezdtünk. Jó, én már megyek is le amúgy. Én is mennék le, de eltűnt, ahol kezdtünk. Ja, kiütötted a fát, nagyon komoly. Ja, igen. Az előző videóban is leástam, akkor próbáljunk meg megint leásni. Ez nem jó leásni amúgy, mert Legutóbb, nagyon sok idő. legutóbb találtam. Ja, hát akkor ki tudja igazából. Jó. Amúgy attól függ, hogy Esteledik. van alattad bánya éppen, vagy nincs. Ez nagyon nagy függés. Csak is nem tudom, az a sötétkővel lehet, azon a szinten lehet gyémánt nagy részben. Pedig már találkozott a mobokkal. Meg Igen, nem, mondom én. meg nem látok semmit az égvilágon. Jó, szerintem amúgy én is leások. Jó ötlet. Jó, így kell csak lefele ások, nem így körbe-körbe, így forogva. Csak ne essek le, olyan leszek gyors. És nem 5 hosszú. percünk biztos van amúgy. Még van 5 percünk, ez jó. Hallok, De nem tudom, csak hallok mobokat. gondolom. Az van. Találtam még szerint, de az nem kéne most. Egy kicsit gyorsabb lenne, ha 3 pickaxe mennék le. Amúgy. Még vasra se hoztam, szóval. Amúgy ez nagyon izgalmas. Most amúgy csak így. 7 percre megy a videó. Itt, hát akkor már mindjárt vége. Van 3 perc. 3, az. Hát 4, mert ugye beköszönéssel együtt. Várj, de azt még nem raktuk bele. Ez nem számít. Ja. Nem tudom. Hát akkor ez igaz, szerintem nekem. Amúgy. Még Deep Sled szintén se vagyok. Én sem vagyok annál. Közeledek fele. Nem tudom, hány a szinten van. Ezt nem látom hány. De most vagyok. Most vagyok Deep Sled szinten, és Találtam még most. Ó! várja, most. Display. Ó! Ne! Jó, meg tudtam ölni. Hogy lehet izét csinálni? Mit? Mi ez? Valahogy lehet. Jó, mindegy. Úgy Display szinten vagyok, akkor már biztos, hogy... Vagy megnézem. nekem úgy van egy bányám. Nekem egy kis Azt kell bányám van. Ja, hát itt nem tudok lélegezni. Jaj, de jó. De kevés sápim van rajtuk. Jó, mindegy. Lazurított találtam. Ez a legjobb technika, srácok, amúgy. Mi? Pont Ja, semmi sem. ugyanazon a szinten vagyunk. Igen? Igen, XP szint. Ja.
Hát itt rajtunk nem lesz. De nem tudom, random helyeken be fogok ásni, és akkor megpróbálok. Random helyeken megpróbálok beásni, és akkor találok. De én is ezen a szinten vagyok. Hú. Azt a mindenit. Most majdnem meghaltam. Ez komoly. Nem találok egy gyémántot se. Próbálok körbe-körbe nézni. Kis részekbe is be lehet be van bújva, amikor gyémánt. Úgy gondolja. Én azt fogom csinálni egész végig. Én nem fogok diát találni amúgy. Mi a szar? Az a baj. Jó. Mit találtál diát? Jó, ne, mi az ne? Jó srácok, nyertem. Jó nem, ez nem ment semmire, csak pár baj mellett, ne. Igen, nagy amúgy GG, még én ma úgy keresek szerintem. És most komoly itt bánya alattam. Volt itt 4 darab diamond. Az szép. Kis résbe volt, nagyon kicsi bányába, rohadt kicsi. És majdnem megdöglöttem. Ezért keresek én is még. Adok lehetőséget, még adjak 5 percet. Nem kell figyelj, ebbe a bányában nem találok, akkor már mindegy. Próbál. De úgy imádom a Minecraftban azt, hogy random ijesztő hangokat kiad, mintha horror játékkal is horror moddal játszanék. Amúgy igen. Úgy itt még volt vas. Igen, amúgy még tudok falkát csinálni. És nem láttam semmit az égvilágon. Hát itt szerintem amúgy nem lesz már gyémán nekem. Visszavágót nem kezd. Itt a Warden otthona. Aszkóm! És akkor mindjárt leidézem a Wardent. Közben itt van mi zombi. Ne! Hallottam kis zombit, nem tudok beszélni. Rohadtul hallottam kis zombit. Az nem jó. Jó, még jön zombi, ez nem számítson. Leérett a Warden amúgy, csak úgy mondom, hogy... Arra kíváncsi leszek. De tényleg. Na most érett le a Warden. De te Itt van előttem a Warden, kamal. Hello! Meg is halt. Az komoly. Strázsa által meghaltam. Jó. Na ja. De jó, Ennyi. ezt nyertem. GG. GG amúgy. Oké, Ó, hát van egy akkor... zombi. Ez ennyi volt, srácok, akkor meg lesz ezen a videón a 100 vagy 50 like, akkor lesz visszavágó is. Várj, ne, várj, 10, mert nem szokták nagyon. Én lájkolom, szóval az már egy. Jó. De akkor amúgy lehet, hogy azt is csináltad, az ilyen együttműködés. Ez ilyen együttműködés lesz. Na, akkor lehet 50 már, ugye engem azért többen néznek. Jaj. Úgy mondva. Kicsit többen Szóval akkor néznek. 50. Jó. Leginkább 20, én 20-ra tippelek, jó? Oké, 20. Oké. Na, srácok, Na szóval akkor lesz a rész. következő rész, 20 like. Nem tudom mennyi megtekintés. Legyen 50. Most az legyen 50. Oké, 50 legyen megtekintés. 50, Következő videóban várlak benneteket. Remélem. Addig fogsz micsoda. Gyakorolni fogsz többet. Igen, hát figyelj. Most nem volt Most nem volt jobb meg. szíd. Most nem Úgy volt. mondva. Szarszíd volt. Igen. Na. Na mindegy. Sziasztok.